Sziasztok! Szép péntek estét kívánok nektek. Assassin's Creed 3 következik, dőljetek hátra, élvezzétek a műsort. Nem tudom, mi várható. Tehát teljes homály van ezzel a résszel kapcsolatban, egyáltalán nem is játszottam vele. Annyi biztos, hogy nem az eredeti, tehát a legelső kiadásával fogunk játszani, hanem ezzel a remastered akármivel. Nem tudom, hogy ez mennyiben fogja befolyásolni a játékélményt, vagy akármit. Szia Ákos, hello! Köszönöm szépen, hát láthatod, el vagyok, jól vagyok. És hát ezúttal úgy tűnik, hogy sikerül megtartani ezt a pénteki streamet is. Ó, hát mindenki elfoglalt ember, ezt meg kell érteni. Én is azért nem tudtam streamelni múlt hét pénteken, mert nem volt rá affinitásom, meg elmondtam az előző stream elején, hogy mi történt, ugyebár, hogyha esetleg nézted, vagy visszanézted, vagy mit tudom én. Úgyhogy teljesen megértem, meg teljesen érthető, hogyha valaki valamikor nem jön, mert nincs ideje rá. Na, játékot feltelepítettem, ugyanazokkal a hangbeállításokkal fogom futtatni, mint az előző Assassin's Creed-et, úgyhogy majd meglátjuk, hogy mennyire lesz jó a mikrofon hangjához képest a játék hangja, de hát ezt majd úgyis visszajelzitek nekem, legalábbis ebben reménykedem. Úgyhogy indul a játék. Na várjunk egy picit, lehet, hogy nem lesz jó a hang. Megnézzük. De pedig elvileg le van véve, úgyhogy megpróbáljuk, hogy így milyen, aztán majd meglátjuk, hogy... No, egy személyes. Ja igen, itt elkezdtem már, de hát ki is törlöm akkor. Úgy. És akkor igazából teljesen mindegy, de az előző részekhez tartva magunkat, Oszály lesz a nevünk. És akkor hallgassuk, nézzük, hogy mit akar velünk a játék tudatni. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days.
But something larger than the assassins and Templars is approaching. Bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. Érdekes dátum. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him. Jó hosszú a bevezető. His name Igazából ezt mind is tudjuk. Desmond Miles, and he has brought us to the end. We're here. Ilyen kínos csend van az átvezető videókban, nem? Semmi zene most itt például. Egyébként meg érdekes, hogy Desmondnek a karaktere minden részben más. Egyébként Marker említette is ezt. De nézzétek meg, tök máshogy néz ki. Mint például az előző részben. Let's go. Egy pillanat. Van egy kis dolgom. Oké. Probléma orvosolva. Olyan furán megy ez az űrge amúgy. Nézzétek meg. Olyan, mintha... nem is tudom. Mintha zombi lenne, vagy... nem tudom. Na. Futni itt még nem tudunk. Csak topogtunk egy kicsit. Ide le a... ehhez a helyhez. In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. Tök érdekes ez a kis csapatunk, ide lejött. És egyébként ugyanott folytatódik a játék, ahol az előző abba hagyta. Mert ugye az előzőbe a kis buszból szálltunk ki, és azt hiszem, hogy pont ugye ide mutatott a kameraállás. Ez is érdekes. Illetve nem érdekes, csak tök jó, hogy igazából ott folytatódik, ahol az előző abba hagyta. I think we're here. Ó, ilyen a Hogwarts Legacy-ba is volt.
És a többiek nem jönnek? A többiek leszarják a fejemet. Futni még mindig nem lehet. A kis lámpámat nem lehet felvenni? Nem. Csak arrébb rugni tudom. Hello, Simko! Hello, Bello! Ah! Észre se vettem, hogy itt volt egy ilyen. De a többiek nem jönnek amúgy? Most ez komoly? Na, most meg itt vannak mögöttem. Ki érti ezt? A faterom. Meg mi? Meg micsoda? Hú, de bágyú feje van ennek a Desmondnek most. Kulcsot, valami kulcsot kell megtalálni. Keressük akkor a kulcsot. Az igen. Here we go again. Ja. Aha, ilyen tévképzeteim vannak megint. Vagy mi a fene? Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally you dropped me into the animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger. Sokkal idősebb lett a karakter. Mint az előző részben. Szia, Ákos, hello, hello. További szép estét neked. No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Juno, Dad. She's talking to me. Azt hiszem nem egy rendes orvos kéne, hanem egy diridoki. Na, gyors teszt. Alapokkal. Menj el addig a jelig. Húha! Ezt nem tudom, hogy sikerül-e kivitelezni. Amúgy. Ó, egy pillanat, egy kicsit változtattak az irányításom. Most már a shift, a sima shift a futás. Igen. Aha. Mert ugye eddig a space-szel futott, az volt a gyors futás. Okay, Desmond. Let's practice climbing on these objects. Aha. Igen. Kicsit megváltoztatták az irányítást, ami nem feltétlenül gond, szerintem. Most már egy kicsit olyan AC4-esebb. Amúgy. Akadálypályán.
Azt mondja, fuss végig az ösvényen. Igen. Milyen ösvényen? Kezdjük ott. Mi ez, valami túraútvonal? That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond. Follow the on-screen instructions and kill the 2 Templars. Kicsit eléugrottam. És ezek templomosok voltak amúgy? Elég érdekesen néztek ki. Mondjuk, ki tudja. Mondjuk, tehát én annyira nem vagyok képben most ebbe a játékba, hogy azt se tudom, hogy milyen korba fog ez játszódni. All you have to do here is jump the gap. Jó, hát túléljük. Irány a kék túra. Úgy. Ezt elrontottam. Szerintem, vagy nem tudom. De basszus. Ugorj át a célhoz. Leesés, szóköz. Hát gondolom, hogy innen akarná, hogy átugorjak, de hogy a... Ez most nem egészen világos, hogy mit szeretne. Mindjárt meg kell néznem az irányítást lehet. Ütés. Hát az nem kell nekünk. R-E, szóköz. Hát de... Nem értem. Egyébként szeretek túrázni. Vagyis régen szerettem. Illetve most is. De általában már csak nyáron van rá idő. Függeszkedés. De basszus, hogy kell ide átugrani? Na nézzük. Irányítás. Vezérlés. Igen. Ugrás, szóköz. Támadás, eszközök. Sasszem. Nem értem, gyerekek, ezt most. Ott van, hogy ugorj át a célhoz. De hogy ugorjak át? Meg honnan? Így. Nyomd hosszan szabad futáshoz. Hát ez rendben. Ja, akkor csak annyi volt, hogy nem volt elég lendület, tehát akkor lendületet kellett volna vennünk hozzá, rendben. Elnézést. Kicsit mondom, megváltozott itt az irányítás, és már is nem tudom, hogy mi van annyira. Na menjél fölfelé. Úgy. Nagyon jó. Olyanokat ugrok, mint valami... Tényleg, mint valami pókember. Synchronization levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you. Ez haladás megtekintése. Első szekvencia. Még most formálódik itt minden előttünk. Sir,
Everything all right, sir? Yes, fine. Persze. I'm just Minden preoccupied, fasza. that's all. Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round at once. Hát nézzük. Királyi Invitation, színház. please. Azt a... Shall I take your coat, sir? Húha! Ennek is érdekes feje volt. Gyerekek, ez a játék, ez most már egészen érdekesen jól néz ki. Egészen next gen-es. Ez most már tényleg. Jók a fények. Kb. Úgy nagyjából. Hát az biztos, hogy nem abba a korba leszünk most már, mint amiben voltunk eddig. Good evening, sir. This way, please. Jó van, this way. Na, mehetek tovább? Nem, de. Aha. Igen, ez a tipikus dolog. Szépen beoldalazunk a székre. Mindenkinek ismerős lehet. Na nézzük. Mondom, egy gyilkosságot fogunk elkövetni. Vagy nem tudom. Tényleg nem tudom. Once, my father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? Aha, most kell sas szem. Hát, messzebb nem is lehetne. He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. You'll need to find another way up. I already have. Keres félreesőbb helyet a mászáshoz. 1,000 pardons. Ja. Szörnyű, szörnyű. Szépen, mint aki nem csinál semmit, nem rosszalkodik, meg semmi ilyesmi. És itt miért volt egy... Itt miért van egy létra, ami a semmibe vezet? Aha, erre kell menni. Értem. Elég sötét egyébként a játék, ami alapvetően nem baj egyébként, mert... még kicsit tudunk is leskelődni itt. Meg kell tanulni újra az irányítást. Most meg tovább ment. Akkor biztos az volt a megoldás, hogy egy kicsit lejjebb jöttünk. Aha. Na. Lefelé. Úgy. És ők nem vesznek észre. Ezek meg itt éppen andalognak. Igen, aha, följebb most. És ide be. Úgy. Menj a színfalak mögé. Zár kinyitása. Nem tudom, miért mondok mindent, amit látok. Az élet jobb. Felle. Az ártó és az egérgomb.
Wow! Na, most már itt ilyenek is lesznek. Ajaj. Kicsit összeszartam magam. Hát az oda nem. Igen, így már jó lesz. Itt a díszleteket itt rongáljuk. Jó lesz az, jó lesz az. Amúgy van itt alattunk? Ó, ott vannak alattunk, aha. Hello, Goldtech. Hello, hello. Hey, Ethan. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Azok a szemgolyók. Gyerekek. Hogy néz ki a gyereknek a szemgolyója? Úristen. Atya úristen, hogy néz ki a gyereknek a modellje? Mint valami... Nem tudom. Juss ki az operaházból. Jó, kijutunk. Remélem. Aha, most kezdik észrevenni, hogy gyilkosság történt. Ajha. Jó estét kívánok, Balázs. Tartsd meg a séta közben, hogy gyorsan sétálj és félrelökjem a... Igen. Hát nem nagyon lehet látni túl sok mindent amúgy. De azért, amit látni kell, azt látom. Alapvetően. Oké. Igen. Erre kell menni mindenféleképpen. Most mindenkit itt random embereket itt feltartóztatnak, meg lecsapnak rájuk, hogy hát ha te voltál, tudom, hogy te voltál, olyan ronda fejed van, vagy mit tudom én. Itt van a bejárat. Igen. Még egy kocsink is van, nézzetek oda. Ki vagyunk szolgálva. And how was the opera? Rather dull, truth be told. Na tessék. Ennek még oké a szeme, de a gyereknek a szeme, az nagyon komoly volt. By your command. Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that to be held within? It could contain certain knowledge. Perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them.
They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. Goltek állítólag azért volt megosztó egyébként, mert nagyon unalmas a sztoria. Hát majd meglátjuk. I believe the site lies somewhere within this region. Igen, ez jó. Balázs. Hát nem szemtelen, nem volt szemtelen, ez biztos. Kenway mester, hoppá. Locate the storehouse and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Hatham, and bring honor to us all. Küldetés teljesítve. De jó nekem. Teljes szinkronizálás. Wow. Hát az biztos, hogy sokkal jobban néz ki, mint az előző rész. Na, ilyen jelenetből nagyon sokat fogtok látni a 4. részben. Én már nagyon várom a Black Flag-et, hogy oda elérjünk. Kedvenc AC-m. Some fresh air might do me good. De és egyébként Simkó, ez a remastered, tehát hogy ez már elvileg egy javított verzió, tehát állítólag egy csomó, tehát a főszereplőnek a modellje is sokkal jobb, javítva lett. A gyereket biztos nem, gyerekre biztos nem volt már büdzsé, vagy nem tudom. Hogy megjavítsák a kinézetét neki. And then all will be well. You sure about that? Of course. Have I ever led you astray? Nah. Though you don't sit right with the others. Have faith, my friend. Nem tetszik. You'll see. Két széve. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender parnells. So I thought. And yet here you are. Fancy yourself a joker, eh? Nem is mi lennénk, ha nem keverednénk bajba. Na várjunk. Anyád. Most ezt mennyiszer kell elismételni amúgy? Most nyomom itt az E-t hosszan, mint az állat. Jó. Hárítás 1. Igen. Oké. Jó. Anyádat, azt. Rohadják ketté. Úgy. Most az egész legénységet szét fogom verni. De hát ez így nem jó.
Az igen. Na, akkor itt is vannak ilyen kombók. Most itt a következő, tessék, valami szana szétverjük az egész legénységet. Igen. Never! Never! Tetszik. 2 C-vel. Aha. E betűt és szó közt a lefegyverzéshez. Wow. Itt a kapitány? Aha. Explain yourself at once, Mr. Kenway. These thought we were simply passing the time with a bit of sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? Hát, I wasn't aware I was paying you to loll about. Na, ezt megkapták. A word, please, Mr. Kenway. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. A kék ikon szövetséges jelöl. Wow. Your problems have nothing to do with me. I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Look, I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. Well, what will it be? If what you say is true, what other choice do I have? Think. But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent. Good day. Ez milyen töltés amúgy? Láttatok? Ilyen kitekert csuklóval töltött, hát ember legyen a talpán, aki így tud tölteni. És ahogy recseg a hajó, egyébként az ilyen tír hangokat tök jól megcsinálták. Mert azt hittem, hogy recseg az asztal, amin a számítógép van. És majd beszartam, hogy esetleg lebillen az asztallap a vizéről, a lábazatról, vagy mit tudom én. Ne sebződj ennél jobban 10%. Igen. Haggass ki a legénységet. It's not right that you should feast on lamb and wine. Won't hardly take his hat off. Keeps his face in. Quiet! Here he comes. Make like you're working. Interakció. Ez is ismerős. Az AC4-ben mennyit láttuk ezt. You there. I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. Hát jó. Meg kell keresni a dokit. Hajóorvos vagy szakács? Na melyik legyen? Hajóorvos vagy szakács? Legalább a hangulat az megvan. Amúgy nem tudom melyik. Úgyhogy... Doctor, if you have a moment. Na, a dokihoz jöttünk. Oh, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard. What sort of trouble? Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain You or the sound passengers? just like James.
Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not work-related. And where might I find James? The galley's your best bet. Now, if you'll excuse me. Hát akkor megyünk a konyhába. Igazából illető kezdve... Jaj, bocsánat. Bocsánat. Tehát innentől kezdve igazából tök mindegy lenne. Mert úgyis beszélni kellett volna mind a kettővel. Are you James? Hi. Hi. From Kenway. Pleased to meet you. I know who you are. I was hoping you could answer some questions. I figured as much, but not here. Follow me. Jöjjön utána. Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port? Anything that gives cause for concern? Some of the men have been gathering at night on the upper deck. Súgdolózni. Bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Is it a mutiny they're planning? All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. I only wish to see us reach the colonies alive. Most ilyen nyomkeresési üzemmódba kapcsolunk. Gondolom a saslátás is kell nekünk. Vagy sasszem, vagy hogy hívják ezt most. Evening, sir. How are things? Calm and quiet. Just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit. Stretch my legs. That's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. What was that? Valamit ledobnak a hajóról? But why? Vizsgáld ki a fedélzet közbeli zajokat. Vagy fedél közbeli zajokat. Wow. Hát nem késtél sokat, Marker. He's a shifty fella. Won't hardly take his hat off. Keeps his face hidden too, so we can't see him watching. Quiet! Here he comes. He's cut our rations again. Claims we're not Sosszem. Aha. You should feast on lamb and wine, whilst we're stuck with tinned fish and biscuits. Nyom elemzése, mi vagyunk mi? Kalambó, vagy mi a fene? Ez mi ez? Jelezés? Hogy egy kalózhajó megtaláljon minket? Vagy nem tudom. Atlanti óceán 33. nap. Az igen. Az komoly. Any news? Each night it's the same. I scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers. They're leaving a trail. Na, ezt mondom én. It's only a matter of time before whoever's following it. Ship sighted aft! She's making ready to fire! Beat to quarters, men! Ready the... Brace! Everybody down! A warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead.
Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks. Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail? To load a cannon? To wage war at sea? I didn't think so. Now return to your cabin, or do I need to have you escorted? Na kusoljál, jó? Én tudom, hogy mi a dolgom. Na. A magam ura vagyok. Secure the hatch! Haytham. Ja, hogy le is zárt ide Have engem. you been topside? A ship's appeared and means to board us. It's strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? Ah. So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. If you wish to treat me with honor, give me a sword. Are you sure this is how you want to play it? Most... Ez ekkora cucc. A vörös ikon olyan célpontot jelöl, akit meg kell ölni. Na ne, tényleg. Ez is ilyen izé. Hárítás. Anyád. Akkor most mit támadunk? Ezt nem tudom, hogy csináltam, de nem volt rossz. Lefegyvereztem. Na? És most mi van? Ezzel még nincs legyőzve? Úristen, szétrúgtam egy hordót. Miből vagyok én? Igen? Hát ez nagyon jó. Oké. I told you to stay below decks. I did as you asked. Only Mills was there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny. Only him. What do they want? Me. Then they can have you. Is that so? You'll catch us anyway. There's nothing to be done. I can think of something. Mit fogunk You tenni? wish us to sail into the storm. It's our only chance. I won't do it. Then I will. All right. All right. Később aznap. Kösz. Kösz. We need those ropes secured. I told you this was madness. Calm yourself. I'll fix your sail for you. Biztosítsd a kötélzetet, jó? Oké. Meddig biztosítom a kötélzetet, hallod? Na, jó. Futi, futi. Hát az biztos, Marker, hogy jobban néz ki a játék. Ennyi. Most oda-vissza futkorázhatok, mert mire odaérek az egyikhez, addigra a másik leszakad, vagy mi a szar van? Ah, persze, erre aztán nagyon kellett. Van idő, hogy hogy ilyet csináljak, igen. Igen.
Gondolom itt kell felmenni. Itt tudok felmenni. Igen. Nem pont erre kellett volna menni, de talán így is jó lesz. Ez a kameraállás nem annyira jó, amúgy. Ez is mi a szar volt? Nem tudom. Oké. Kibontjuk a vitorlát. Az komoly. Ez probléma. Amúgy. És meg kell mentenünk ezt az embert. Oh, thank you, thank you. Thank you, thank you. Csak jönnek ezek erre, nem? Ja nem, őket is megviselte a... Vagy most az elsüllyedni készült az a hajó? Az üldözőink? 72. nap, te jó ég! Azt a mindent. Nem tudom miért ilyen szarok az átvezetők, Marker. Nem tudom. Az mi? Valami elemorzsia? Most meg valami betegség van, úgy hallom. Igen. Mondom, valami betegség. Make ready for our arrival, men! Arrival? I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. Na, hát akkor másszunk megint. Anyád. Akkor innen nem. Igen. Mász már fel, te! Na nézzük. És akkor még följebb, igen. Ugye nekünk a tetejére kell felmászni. Igen. Még a tetejére. Még a tetejére. Igen. Ubisoft bemutatja, gyerekek, azt a mindenét. Átkelés az új világba. Új e-mail érkezett. Kicsit furán vette ki magát. Ez az új e-mail érkezett. Boston második szekvencia. Na jó, hát tényleg jól néz ki a játék. Azt kell mondjam. Master Kenway! Master Kenway! Yes, may I help you? Charles Lee, sir. A pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle in. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. Are you by any chance John and Isabella's son? Mármint úgy mondom, hogy a világítás. A világítás része az, ami sokat fejlődött. A megvilágítás része. At least until he arrives, I thought. Yes.
Szóval ez volt a prológus. Jó, hát mondjuk a Legacy-nak is 1 órás volt a bevezetője, szóval... Itt egy kutya. Meg tudom simogatni? Jó, nem. Nem csak a markomat mozgatom itt a kutyának. Hát... Nem megyek utána. A tolvaj után. Boston's quite a lively city. There's all manner of things to see and do. Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets. Who knows what opportunities you might discover. Hold a moment. Need to fetch a few things before we get to work. I'll arrange for horses while you do that. Hova fut ez a... Figyeld, hogy arrébb lökte a katonát. Rá se bagóztak. Ne, persze, bezzeg, ha én csinálnám ezt. Szégyentelenek. Damn sprigs. This accursed city will be the death of me. You seem troubled, friend. That's because I am. Greatly so, in fact. What's happened? I was robbed. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. The first I ever wrote. Benjamin Franklin, pleased to meet you. Hatham Kenway. You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if It's all right, all right. If you have the time, hurrah! If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. Well, that was interesting. Support the community. St. Mary's will be raising funds to repair storm damage to the steep. Az előbb mutatott nekem egy tabulátort is, hogy nézzem meg a térképet, de mit akar vele? Jó, hát ez... Erre azért csak képes vagyok, hogy ilyen jeleket tudjak tenni, meg eltávolítani, meg ilyesmi. Nem? Azért erre képes vagyok szerintem. És az e-mail, ez mi? Ez... Küldetés indítása. Ez mi? Hát nekem a boltba kell bemenni, nem? És akkor ez mit? Boston központi levelek. Milyen küldetésről beszél? Vidd el a leveleket bostoni címre. Itt vannak a levelek. Futárszolgálat, azt mondja. Na, hát akkor mi vagyunk a Kenway Trans. Elakadtunk egy tyúkban. Elakadtunk egy tyúkban. Igen. Thank you. Itt van közel a másik. Bocs. Nem tudom, ez mi volt megint.
Ilyen furin, nem tudom, olyan furcsa a mozgása az ürgének. Jó, még mindig a leveleket. Ez meg még egész messze van. Ahogy látom. Csá! Itt volt a Kenway Trans. Csá! És mit kapok a levélkézbesítésére? Vagy nem is trans akkor, hanem ilyen MPL. Én vagyok az MPL. Vagy posta inkább akkor. De nincs biciklim. Miért nincs biciklim akkor, ha postás vagyok? Ezt magyarázzátok már el nekem. Hol a másik levél? Most én jó irányba futok amúgy? Oda nézzetek. Katona bácsik itten. Ajjaj. Ajjaj. Hát rohadtul nem arra kellett volna menni. És most miért lépett ki? Na. Vissza az egész. Jó, hát van ez így. Na. Nézzétek el. Arra nézzetek itt. Ó, ez igen. Ezt nevezem. Aha. Merre menjünk, a hídon, vagy menjünk körbe? Hát én most megyek a hídon. Arra megyek, amerről jöttem. Vagy amerre jöttem. Futi, lovagolni tudok amúgy? Tudok lovagolni! Na gyerünk! Jó napot kívánok! Bocs! Vigyáztam! Hogy tudok lejönni a lóról? E betű? Jó van. Itt megkeverték nekem a dolgokat. 500 pénzt kaptam. Na most mehetünk a vegyesboltba. Ilyen kis sikátoros területek vannak. Bocs. Bocs, vigyáztam, bocs. A lóval is elakadok a tyúkba, vajon? Nem. Úgy tűnt, hogy nem. Na nézzük. Kardot és pisztolyt kell vásárolnom. Közönséges kard. És akkor ezt már használja is. Tehát akkor ez már nincs, mint az előző részekben, hogy akkor ezt még nem elég megvenni, utána még használni is kell. Tehát ez már rögtön használatba is kerül, ahogy megveszem ezek szerint. És akkor gondolom utána tudom cserélgetni esetleg.
Jó, van pisztolyunk, van kardunk. Hát de equipeltem már. A megvásárolt fegyvereket nem. Press F. Igen. Via SD. Aha. Weapon, az a rejtett penge. Én azt szeretném. Fegyvertelen. Igen. Hát de ott van. A large weapon kategóriába betettem a közönséges kardot, nem? Hát dehogy nem. Most akkor mit akar tőlem? És az F-fel... És az iránygombokkal mutat valamit. Igen. Hát ez marha érdekes. Azt a betyárját. Bocsánat, néni. Nem akarok semmit. Már le is térdelt előttem. Aha. Jó, hát oké. Már ültem logonon. Zöld sárkány fogadó. But the rooms are spacious and they do not pry. Have you been told why it is I've come to Boston? No. Master Birch said I should know only as much as you saw fit to share. He sent me a list of names and bade me ensure you could find them. And have you had any luck with that? Aye. William Johnson waits for us at the Green Dragon. How well do you know him? Not well, but he saw the order's mark and did not hesitate to come. Prove yourself loyal to our cause. Ő is aztán leszarja, hogy mi megy keresztül. Mondjuk én is. Figyeljétek! Szekerek is vannak. És ez lenne itt a... újabb fegyver elérhető a boltba. És... most ide kéne bemenni. Igen. Na nézzük. You lying, cheating, no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh, don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Oh, yes. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your bags brought up. Do you require a nővér? Only privacy. This way. Mi az a B? Mi az a B betű?
Új e-mail érkezett már megint. Sir, William Johnson. Csá. A pleasure. A good lad, if a bit earnest. Kiről beszélünk? I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate, Thomas Hickey, has been making the rounds. Thomas Hickey. He's quite good at loosening tongues. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Charles? Sir. We'd best be off. Of course. Hát jó. És mi ez a... Ez a jel itt? Mi ez a jel ott? Azt jelzi, akivel az előbb beszéltem, ezzel a parancsnok ürgével? Úgy néz ki. Na jó. Nem tudok futni, még mielőtt eszetekbe jutna megemlíteni, hogy folyamatosan lenyomva tartom a shiftet, de hát cseszik rá a játék, na. Igen. És miért visszhangzik a... Na mindegy, hagyjuk. Thomas Hickey? Who's asking? Haytham Kenway. Ja, és egyébként már csútra van húzva a grafika, szóval... Peace, Charles. Direkt csútra húztam mindent, szóval ez a maximum, amit a játék tud. Don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. Then why are you just lazing around? Mik ezek a fejek? Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Well, let's hear it. I'll kill the lookout, take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. I have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened. Hold to aim. Nem tudom mozgatni se. Semmit nem tudok csinálni. Csak célozni tudok. Get into position. But wait for me to take the first shot. Lőj le legalább ennyi zsoldost. 10. Itt fel tudok szaladni? Fel. Oké. Aha. Van egy fegyverünk. Hát jó. Headshot. Újra tölt, és ez nyomj R betűt. Azt mondja, juss be az udvarba. És azok mire lőnek ott? Hát értem én, csak azt nem tudom, hogy ha most ezeket itt lepuffantom, akkor mi van? Nem puffantom le. Megyek arra, amerre ők. A francba. Na jó hamar észrevettek, basszus. Ez nem jött össze így. Na jó. Így.
A penébe. Mi a szar? Mennyien vannak ezek? Fall back! Fall back! We'll be safe inside! What now? Annyian voltak, mint a szar. Go on, shoot them. Lője szét őket. Oké. On with the show then. Sok ész van. Amúgy. Legalább 10 zsoldos le kéne lőnünk. És most miért állt meg a karakter? Most mi van? Ez most mi a szar volt? Guess they wasn't so safe inside after all. És hol vannak az őrök? Bet this'll fetch a pretty penny. Save your looting for after we Nem, found az Johnson's civil. research. Yes, master. Jó. Lay down your weapons, and I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Agreed. Aha. Ez ilyen reflex... Anyád. Oké. És most az a baj, hogy nem öltem meg 10 katonát fegyverrel. Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs. Well, those days are done. Tell your masters I said as much. Who should I say you are? You don't? They'll know. Húha! Kemények vagyunk, mint a kád széle, basszus. Aha. E betűvel át tudjuk kutatni őket. I need a drink. Hát akkor menjél inni, haver. Na, van itt még társaság, akkor ezek szerint. Igen. Hát ezek olyanok, mint a terminátorok, hallod? Én próbálom itt lepuffantani őket, rámenni a küldire, ezek meg ledarálják őket. Ja, hogy meg kell őket védenem ráadásul. De hát nem kell őket védeni, hát ledarálják ők az ellent. Ó, és hogyha hullákat is átkutatom, akkor szerezhetek belőlük lőszert. Ja, hogy ne hagyjam, hogy az életerőjük felét elveszítsék ráadásul.
És mi az az action zene? Most már vége van, nem? Ja, hogy ők onnan lőnek rám. Értem. A fenébe gyere. Most ilyenkor tölti. Az igen, és akkor még lesz itt egy. Igen, kovács pisztoly. Töltsd már meg ezt a fegyvert, és legyen vége ennek a... És miért kell belőjük 2 golyó? Mondjuk lehet, hogy azért, mert messze van. Azért ezek a fegyverek még nem annyira... Na, vége van az action zenének. Nem tudom miért, de olyan fura ez a futás még mindig. Nem tudom. Valamiért ilyen topront jut eszembe róla, vagy én nem is tudom. Ez az ilyen... Nem tudom. Csak most elmondtam, hogy mi jutott eszembe róla, azt kész. Csá! Anyád! Na, mi aztán tudunk harcolni. Ja, itt is vannak ilyen barmok. Töltsd meg a fegyvert, azt lőd le. Ez hülye. Ja, mert fel kell tölteni a fegyvert, az biztos. Meg lesz a 10. zsoldos ezzel. Majdnem. Na, köszönöm szépen. Várjál, átkutatom még a zsebeiket. Aha, van nekik, volt náluk lőszer, az szuper. Ja, hát mondjuk, ha nem akkor tölteném a fegyvert, amikor... Na, várjunk. Röbetű, és akkor töltsük a fegyvert. Mondjuk ez így pont nem jó. Fedezékbe jó elbújtam, mi? Messze van. Jó, az egy. Anyád. Vissza a kocsi mögé akkor. Újra töltjük. Anyádat. Oké. Essél le. Nem esel le. Dehogy nem. Úgy. Ügyes. Nagyon jó. Itt már nincs hulla. Nincs. Indulj a célod felé. Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. Okay. There you are. My thanks, Master Kenway. Kenway Mester. Now, tell me what it is you need. Na nézzük. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know Kedves where it came from. egészségére, uram. With my research returned, perhaps. Let me see what I can do.
Thomas. What? Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Ez most vicces akart lenni amúgy? Nem tudom. Na, micsoda hálószoba van itt. Most már zene is van. Meg amit akartok. Oda nézzetek. Boldogan lobog itt a tűz a kandallóba. Tök jó. És megint nem tudok futni. Következő a listán. Evening, gentlemen. Ez igen. Charming. Oh, peace, Charles. He'll grow on you. Oi! Catherine, you fussock! Get back here! Daddy needs a drink. How fares the search? Maths and maps are not cutting it. What of your local contacts? We'll need to earn their trust before they'll share what they know. I have an idea on how we might be affecting that. There's a man who's taken to enslaving natives. Rescue them, and they'll owe us. Do you know where they're being held? Afraid not. Benjamin Churchwill. He's a finder and a fixer. He's also on your list. Ennek is milyen arca And there van. I was, wondering whom I might solicit next. Well done. Mondjuk így oké. Csak a megvilágítás miatt lehetett ilyen fura. Ilyen furának kinéző. De legalább a muzsika jó. A felcser. Wonderful. Az úgy konkrét. Charles? Sir? Itt így mennek a dolgok, úgy néz ki. Seems like we're not the only ones looking for Mr. Church. Damn it, he could be anywhere. What do we do? We find him. Come. I'll show you how. Mire készülök? Vegyülj el és hallgass ki nek a Ben Churchnek a szomszédait. Wow. Aha, itt már hangsávon belül vagyunk. Most beálltam ide a közepére, azt kész. Azt hittem, hogy legalább el kell rejtőzni valami tömegbe, vagy mit tudom én. Most le vagyok dermedve, nem tudok csinálni semmit. Még szembe is fordultak velem. Gyanakszik, igen. Úgyhogy a civil közé, hogy elvegyülj a tömegben. Igen. Na. Nagyon jó. Truly a shameful display. Benjamin's parents would be mortified. Perhaps I should send someone to retrieve him before he damages his reputation beyond repair. They stumbled off to the northeast, no doubt in search of a tavern or some other place of ill repute. Start questioning those on the street. I'm headed for higher ground.
Aha. És hol a templom? Á, jó messze. A legelső szinkronizálási pontunkat fogjuk megcsinálni most. A legeslegelsőt. A játékban. Hú, jó magas az a templom. Bocs, néni. Azért annyira nem magas. Hú, de béna vagy, Kenway. Azt a mindent. Itt van a tetőn őr egyébként? Vagy a templom tetején pont nincs? Hát jó. Hú, de begyorsult itt a mászási sebesség az előző részekhez képest. Mondjuk ez nem baj, alapvetően. És az E betűvel tudunk szinkronizálni. Persze, még fel is ágaskodok. Na jó van már azért. Na jó van. With luck, one of those people knows what became of Benjamin. Aha, ott van, oda tudunk beugrani. Shift szó közt. Aha. Nagyon jó. Oké, további beszélgetéseket kellene még kihallgatni. Don't envy the man. He's grim times ahead. Well, what do you think they're planning? All I know is it can't be good. Probably looking for a nice, quiet place to do the deed. From what I hear tell, his work usually involves quite a bit of screaming. Which reminds me, we'd best not buy any meat. Próbálok mindig a hátuk mögött maradni. Nem ulassz el egy részletet sem. És most bemegyünk a kertbe, itt és feltudunk mindent itt. Aha, ott vannak az őrök. A beszélgető őrök. Még szerencsé, hogy ilyen gyorsan fut ez a Kenway. Az komoly. Easy for you to say. You didn't just watch your friend die. Recall what happened as best you can. There were 3, no 4 of them. All of clearly ill repute. They carried a 5th. He was bruised and unconscious. Thomas the fool tried to offer aid, so they cut his throat. And then they moved on, as if it were nothing. As if... Which way did they go? I don't know. I was focused on trying to stop the bleeding. Come on now, try and remember. That way, I think. Sikeres hallgatózás. Ne. Tedd el azt a fegyvert. Kemény. Egyébként egy elég jó csengésű neve van. Főhősünknek. Itt is van egy szinkronizálási punkt. Ezt is megcsináljuk, mert az jó. Na. Mász tovább, haver. Nem mászol tovább? Na várjál. Hú, de gyorsan mozog ez a Kenway. Azt a minden. Na majd most. Aha. Tudtam én, hogy így lesz a jó.
Szinkronizálás. De ez mire jó, hogy felágaskodik? És már csak azért van, hogy itt menőzzön. És akkor hogyan kellett, várjál? Aha. Igen. Shift Space és ebbe az irányba. Így van. És ha megnézitek a mini térképet, akkor amíg nem volt felfedezve a szinkronizási pont, addig így össze volt csukva a sasnak a szárnya, viszont ennek már nyitva van. Nem rossz. Le kéne ülnünk itt valahova. Na jó. No. Only that it was a trifling matter, and he'd be returned home soon. There was some blood, though, so I wonder if it wasn't more serious than they let on. Where were they taking him? Towards the hilltop. Perhaps there's a doctor at the fort. Mi a szar? Ja, itt van a szövetséges, jó. See, Charles? We'll have church in no time, just as I said we would. If I might ask, sir, where did you learn to do all this? It is a requirement when you are raised in the manner that I was. Értem. Perception is fundamental to the order. It guides the feet when running and climbing, informs the hands when striking and fighting. Hát jó, akkor menjünk a folyópartra. And we begin to know the world in a different way. Még az a szerencse, hogy ő is ilyen jó gyorsan tud futni, mint én. Careful. The place is well guarded. We need to slip past them. Aha, megmondtam, hogy várakozzon. Ez meg már lezárt terület itt. Anyátokat. Hagyjál békén. Nem akarom lelőni. Jó, hát akkor kinyírjuk őket, hát nincs más hátra. Júj, még az ég is zörgött. Én csak annyit akartam, hogy ő maradjon itt. Na. Hallgass, maradj észrevétlen a raktárhoz érve. Hát ezt én értem, én ezt csak... De pedig valahogy így kell ezt csinálni. Ideje tudok bújni, vagy nem? Nem. Jó, mindegy. Na várjunk egy kicsit. Ez így nem jó. Mert nem követ az űrge. De ő is tud ugrabugrálni, vagy mi?
Ja igen, hát nem tud. Tehát ő mászni nem tud. És az nem olyan... De! Valamit azért ő is tud akkor, jó? És őre nem triggerelődnek? Akkor ezek szerint igen. Ami nem rossz. Oké. Meg kell keresni a kulcsot, gondolom. Gondoltam. Az a feladat, hogy maradjunk észrevétlenek. Lopás, merénylet. Hát... nem tudom, hogy minek számít. Végülis nem vette észre. A francba. Jó, akkor erről ennyit. Az nagyon jó. Most azt mondja, hogy zsebeljem ki. Hát ez... nem fogom tudni kizsebelni. Jó. Akkor erről ennyit. Megyünk tovább a következő őrhöz. Vagy őrökhöz. Erre az őrre ide rá tudok ugrani szerintem majd. Igen. De az miért vett észre? Most akkor erre is ráugrunk fent. Istenem. Az igen. Na nézzük. Here we are then. Azt hittem lefejeli az ajtót az űrge. Always make these things so difficult, Benjamin. Merely provide me with recompense, and all shall be forgiven. I'll not pay for protection I don't need. Clearly, you do require protection. Else we wouldn't be here. Az igen. How very gauche. Now, what shall we do about our guest? Maybe I'll take his hands, put an end to his surgery. Maybe I'll take his tongue, put an end to his waggling. Or maybe I'll take his cock, put an end to his fucking us. So many options. I can't possibly decide. Take all three. No, hold a moment. Ez komoly. Hasty in refusing you earlier. I'm so very sorry, Benjamin. But that door has closed. Be reasonable, Silas. I rather think I was. But you took advantage of my generosity. I won't be made a fool a second time. I fear I lack the constitution to bear witness to such barbarism. Come find me when you're finished, Cutter. You'll regret this, Silas, do you hear me? I'll have your head! No. I rather think you won't. Azt mondja, hogy észrevétlenül kellene. Ó, de ügyes volt ez.
haverom segített nekem. Who are you? Hatham Kenway, at your service. I don't understand. Why are you here? Walk with me, Mr. Church, and all will be explained. Na. Kimentettük ezt a szegény párát. Szevasz, Gera! Üdv, gyermekem! Itt lenne a küldünk. Johnson's told me what you intend. As it happens, the man who held me is the same one that you seek. His name is Silas Thatcher. That fancy lad is our slaver? Don't let his velvet tongue deceive you. A crueler and more vicious creature I've never known. What can you tell me of his operation? He hosts at least 100 men, more than half of whom are redcoats. All this for some slaves? Hardly. The man's a commander in the King's troop, in charge of the Southgate Fort. We need to find a way inside. Let me think on it. In the meantime, I'll attend to our final recruit. John Pitcairn's our man. I'll take you to him. Láttatok, mekkora üveg volt ott az asztalon? Ez lehetett vagy 3 literes? Lehet, nem tudom. A katona. State your business. New recruit. More kindling for the pyre, eh? Well, go on then. How'd you manage Anyád. Did you forget, sir? My commission is with General Bragg. When I'm not attending to you, of course. Követem az embert. Pitcairn, you fool! Your acts are treacherous. Give me one good reason. I shouldn't kill you right now. Were you planning to announce yourself, or did you hope my men wouldn't notice your arrival? If you'll allow me to explain. By all means. I should like very much to hear this. I have not deserted, sir. I am here under Commander Amherst's orders. Show me a letter bearing his seal. Hogy fel van puffadva a feje ennek az embernek. I have no such thing. The nature of my work, sir. It's the sort of thing best not put to paper. Hatham. General Braddock? I suppose I shouldn't be surprised. Wolves often travel in packs. Master Pitcairn won't be here for but a few weeks. I shall return him to his proper post once our work is finished. The devil's work, no doubt. It's bad enough my superiors have insisted I grant you use of Charles. But they've said nothing about this traitor. You'll not have him. Edward, listen to reason. We're done here. See these gentlemen out. De szép fejük van. Azt a kurva életbe. Már elnézést a kifejezésért. Hogy néz ez ki? Well, that didn't go as I expected. And to think I used to call him brother. What now? They'll chase us off if we try and return. We're done with this camp. As luck would have it, so are they. Come along. What are you planning? To steal Master Pitcairn. What? You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end. Elég sok mindent ír ki egyszerre a játék. Nehezen tudom elolvasni időben mindet. Lehet, hogy nem ártana felmenni itt valami épületekre, esetleg.
shall we head next? Perhaps down Marlborough? No. Its residents are too content. Követjük az őrjáratot. Még dobos kíséret is van. Oda nézzetek. Jól megy ám. Anyádat! Hát te azért vagy itt, hogy segítsél nekem, nem azért, hogy azért fellökjél. Ez butaság, Simko. Oi! You thieves and scoundrels, one and all! Fire on you and your false war! Az komoly. Most egy szar dobott a... After him! Unhand him, Edward. Hamar végzünk, Simko. Let us go. És amúgy sincs se biztos, hogy minden résztervben van. I will not have my authority challenged. Nor I. Put them all in chains. Ahhoz nekem is lesz egy-két szavam. Kerüld a nyílt konfliktust, miért ezt tudtam volna kerülni? És mégis hogyan? És most hárman szúrunk egyet. És mi volt ez az üvöltés? I stayed my hand today because you were once my brother, and a better man than this. Or should our paths ever cross again, all debts will be forgotten. You're free now, John. Traitor! Go on then. Ez jó ötlet volt, hogy élve hagyjuk egyébként? Nem vagyok benne biztos. I'll explain everything on the way. Járjunk egyet, útközben elmagyarázom. Még egy új e-mail érkezett. És itt is benne vannak ezek a küldetések, újrajátszások, hát nem tudom mennyire érdemes ezt erőltetni. Tehát, hogy mibe különbözik. Mert nem érdekel, amúgy. Egyébként is elég lassan megy a játék, tehát nem egy pörgős sztori vezetés, az biztos. Gentlemen, I believe I found the solution to our problem. Or rather, Odysseus has. How do you? Are you a new guy? The Greek hero, you lobcock. Allow me to explain. We enter Silas' fort under the pretext of kinship. Once inside, we spring our trap, free the captives, and kill the slaves. Nem tudom, halljátok-e, de mindig ugyanaz a... Dodgy. I like it. Then. Ugyanaz a zene megy, amikor ilyen beszéd van. First, we need to tehát find azért ez elég... Na. Gagyi hatást kelt. Nem is zenének tudnám nevezni, hanem ilyen
Hát ilyen valami aláfestés. Inkább ezt tudnám mondani neki. We'll attack on my signal. Understood, sir. If we time this right, we can catch them all unawares. Támad meg a konvojt. Hányan lőnek rám? De jó ég. Mi a szar? Töltsük meg a fegyvert akkor. Azok ott jó el vannak magukba. Jaj, hogy ide feljött egy barátunk. Nagyon kedves. Anyád. Jó. Elvégezték helyettem a piszkos munkát a barátaim. You and Williams serve as vanguard. Let no man reach us. What about me? Szia Attila, hello. Follow from a distance and keep watch over us. I'll signal you when I have need of your services. We're here to help you, along with those held inside Southgate Fort. Free me. Not until we're inside the gate. I can't chance an inspection of the gate going wrong. I'll see you safe. You have my word. Így egy vadidegen mondja neki, biztos nagyon megbízik bennem már rögtön az elejétől fogva. Juss el az erődhöz észrevétlenül. You must be rather important to him if you were given your own escort. Sir, we've enemies ahead. Shall I engage them? No. Let Jonathan and Thomas take care of it. As you wish. I wish you'd trust us, though I suppose it's only natural for you to be wary. So be it. Ja, ők, akik ott előre mentek, azok intézkednek, ezt látom. Attila, ezt a kérdést nem igazán értem most, mert jelenleg is készítem a hangos könyveket folyamatosan, szóval nem tudom, hogy miért merült fel ez a kérdés benned. Engage the enemy. Oké, leszereltük ezt a dolgot egészen jól. Talán. Goddamn dogs. Let no man reach up. Oké. Megvan oldva a probléma egyelőre. Ott jön egy őrjárat megint. Ja nem, azok a miénk. On your guard, men. Ne. Of course. Ne! Only say the word. Akkor ez most megvolt? Azt hiszem, hogy megvolt, akkor ez még jó. Engage the enemy. Az komoly. All clear. Jól leszereltük őket. De nem öltük meg egyiket sem, mert mindegyik mozog.
Hold! Evening, gentlemen. State your business. Delivery for Silas. Go on then. Tovább engedett. Ilyen kedves tőle. See? I'm freeing you just as I said I would. Now, if you'll allow me to explain. Ja, gondoltam, hogy ez... Let her go. But she'll give us away. No, she won't. What's the plan? Free the captives and avoid detection. What of Silas? He dies. Know when you're ready to strike. Hát, hogy nem értem ezt megint át, hogy konkrét könyvet olvas legközelebb. Hát jelenleg is felolvasás alatt van a bölcsek köve, tehát nem igazán értem a kérdést továbbra se. Tehát a héten szerdán töltöttem fel legutoljára fejezetet. Az egy konkrét könyv, nem? Vagy most nem igazán? Továbbra se értem ezt a kérdésedet. Most ugye ki kéne szabadítani a foglyokat észrevétlenül. Aha. Greetings. How fares the watch? We got there. What are you talking about? Newly recruited. Prisoners. Arrived from London just last week. Prisoners? I said There are no So said Silas. to tell me what to do. I assume it's all rather Ez most aztán nagyon jó így. the disturbances. Ensure order is maintained. Az ott egy tiszt például, ahogy látom. Őt elrejtőztem ide, és most itt őt be tudom húzni, ugyanúgy, ahogy... Aha, működik, szuper. Jó, és akkor én ki tudom szabadítani ezeket itt. Remek. Jó, ez eddig megvolt. Ott is van egy tiszt, azt már látom. Itt van egy ilyen kocsi, szintén. Oké. Húha! Az a baj, nem tudom merre megy a tiszt. Aj, de nem jó ez itt, szintén. Mondjuk ez most nem rossz. Oké, akkor nem buktunk le. Jó. Aha, ott megy a tiszt. Hát annyira nem jó az ott nekünk. Persze, onnan vegyél észre nyilván. Ejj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 
Tehát a harmadik csoportja a foglyoknak az meg fent van a hajón. Hajó fedélzetén. És meg kéne várni, amíg az őr az eljön idáig. Hát kénytelen leszek leszúrni. Sorry.
Tedd el a fegyvert. Tedd el a kardodat. Fel kell mennünk. Jó. Itt is van tiszt, azt hiszem. Ott az egy tiszt. Igen, az ki fog minket szúrni megint. Most jön erre. Csak az a baj, hogy ugye amikor leszúrom, akkor nem szabadna az se, hogy észrevegyen bárki közben. Itt le tudnám szúrni őt. Jó. Hát ennyire nem lehet észrevenniük engem. Hát ilyenkor? Hát azért van a chat, hogy írjatok. Ez is csak a bajt hozza itt ránk. Tehát olvasom én a chatet, hello, hello, egyébként. Örülök, hogy tetszenek a hangos könyvek. Igen, itt van az a tiszt. Hát ez a probléma. Igen. És ha csak ide szaladok, mert igazából amíg nem fordul meg, addig nem vészes a dolog. Oké. Igen, ott van az a másik tiszt. Talán a legjobb lenne megvárni, amíg ide ér, és itt leszúrni, mert ezek pont háttalálnak itt. Na majd most. Semmi gond. Na még egyszer. Csá. Akár még egyébként azt is meg lehetne csinálni, hogy ide a stégnek az oldalára kimegyek, és akkor berántom a vízbe, esetleg, a bácsit. Na most hol van ez a jó ember? Igen, az ott van. Ja, értem már, hogy mit akarsz mondani, Attila, értem. Az a helyzet, hogy megvan a terv, hogy miket szeretnék. De mi az anyád van? Jó. Na, akkor még egyszer nekifutunk. Valószínű. Szóval az van, hogy aha, ez jó, mert ez itt fedezékbe marad majd. Tehát ezek itt nem fogják észrevenni, hogy ott a hulla. Szóval azt akartam mondani, hogy egyenlőre biztos, hogy csak a varázsvilágnál fogok maradni. Könyvek szempontjából. A biztonság kedvéért.
Most ez eddig oké. Eddig eljutottunk a többivel is. Ha most azt csinálom, hogy beugrok ide, és utána felmászok oda, igen. Ez így annyira nem volt jó. Tehát, hogyha felmászok ide, mert az előbb láttam, hogy a tiszt az megáll itt. Na, erről van szó. Remek. És most már biztos nem veszik észre a hullákat. Oké. Ezt is le kell sajnos szúrni, mert ha észreveszi, hogy kinyitom a foglyokat, akkor biztos, hogy riadóztat. Na. Szupi. Jó, feladat teljesítve. An hour of quiet was all I asked. Instead, I'm awakened not 10 minutes later by this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this happen? My precious merchandise set free? It's unacceptable! Rest assured, I'll have the heads of those responsible, but first we clean up this mess! Seal the fort, kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood? Jó van már. Mennyi ideig még mutatod még a pofáját ennek a lehetetlen embernek? Push them back. Aha. Igen. Jó. És még. Azt mondta, hogy öljen meg ezt az embert, ezt a Silaszt. Most az az elsődleges cél, vagy az lenne az elsődleges cél. És kész. Who are you? Name's Hatham Kenway. You don't know Kenway. me, but I believe the two of you are well acquainted. I made a promise to you, Cyrus. One I intend to keep. Nem is várt. Semmi. Semmire se várt. Még csak időt se hagyott neki. Utolsó szóra se hagyott időt. Ez igen. Mondjuk ő se hagyott volna, úgyhogy... Hoppá. Na. Visszamosolygott ránk a csaj. Az indián csaj. But not for very long, I suspect. Hát. Le van szarva, nem érdekel. Második szekvencia teljesítve. Nézzétek meg. És most lefagyott a játék? Nem. Oké. Okay. Azt hittem egy pillanatra, hogy lefagyott. It's been several weeks now since we freed the Mohawk prisoners from captivity. I had hoped their leader might make contact, but there's been only silence. My men
grow restless. They want to know what comes next. And I do not have an answer. Lee alone remains active, pursuing leads, however slight. He stalks the city streets and scouts the bordering woods, hopeful that he might make contact with one of those we saved. There was a woman there that night. It was she who helped the others to safety. If we can find her, I believe I'll have my answers. So, I watch and wait, hopeful that my true mission might finally begin. Tél van, gyerekek. Tél lett. A ropogó hó hangja. Tök jó. Egész jól áll a játéknak, hogy tél van egyébként. Hello, Vajk. Hello, hello. Hát. Régen hallottál? Hogy? Hello, Charles. Any luck finding a mystery woman? Word is she's been stirring up trouble just outside the city in a town called Lexington. Well, then that's where we begin our search. I'll meet you there. Na, most az a kérdés, milyen messzire kéne mennünk mi nekünk. Igen, itt a városba is lenne egy csomó felfedezni való egyébként. Még. Itt van egy csomó gyorsutazási pont, meg mit tudom én. Ezeket jó lenne megcsinálni. Az a baj, hogy ez a játék, nem tudom, hogy megérdemli-e azt, hogy pazaroljam-e, úgymond pazaroljam-e ilyenekre az időt, vagy inkább legyen meg minél hamarabb, mert annyira nagyon nem jó egyébként. Tehát valóban annyira nagyon nem tetszik. Ó, csónak túrán külföldön, wow. Ez tök jó. Biztos jó volt akkor. Ide gyors utazhatunk. Ez nem hülyeség. Hát én szerintem ide gyors utazunk, és leszarom a várost, meg úgy mindent. Viszont nem ártana nekem egy paci. Mondjuk ide már nem kell. Ez már itt közel van. Igen. Biztosan határvidék, így van. Ló? Pacim? Ó, itt a paci. Na. Menő. Vágtázás lóval. Aha, a szó közzel tudok vágtára kapcsolni. Szerencsére ebben nem olyanok az őrök, mint az AC1-ben. Vagy megláttak rajtad egy hűszálat, és teljesen rácsárzsoltak, mert hát
Hát az egy szörnyű játékélmény volt egyébként, tehát... Na nem volt jó. Szóval ide jövünk. Jó. Nincs meggyőzve. Menjen a küldi. Have you found her? She's made camp not too far from here. Excellent. Well, the sooner we're done, the sooner we can get out of this cold. We'll move faster. I am afraid I have some bad news, sir. Oh? Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off, to no avail. No doubt he's still angry about losing Pitcairn. Ó, hát arra megyünk. The shaming we gave him. Do as he asks. In the meantime, I'll work on having you released. I'm sorry for the trouble. Not your fault. Nézzétek meg, milyen tök jó csíkot húz a magas hóba. Ha! Ezt már ebbe a részben megcsinálták. Én azt hittem, hogy a Valhallába volt utoljára. We're too late. Vagy leghamarabb ilyesmi. Snow recently disturbed. She's close. Mi van a pacikkal? Bollocks. És ennek a feldolgozása tartott ennyi ideig? It must be hers. Keresd meg a titokzatos nőt. Took to higher ground. Out of the snow and into the trees. Itt van farkas. Ráadásul. És nézzétek meg, a magas hóba... Ez is meg van csinálva, hogy a magas hóba ilyen... Tehát nehezen tud közlekedni. Tök jó. Keresem én a nőt. Egyelőre nem találom. Azt mondja, keresd meg a titokzatos nőt. Hát jó. És merre van a titokzatos nő? Nyilván a zöld területen belül, de... Volt egy farkas, már morgott rám. Itt több farkas is van, most nézem. Nem találom a titokzatos nőt. Vagyis, de. Megvan. Akarva, akaratlanul is belefutottam. Wait here. Itt vannak a farkasok. Damn it. Wait, come back. Most el kell kapnunk. You return to Braddock, Charles, before he grows Kövesd a suspicious. titokzatos I nőt. can handle things from here. But sir, Fákon but nothing. fut. Go. Stop running. I only wish to talk. I am not your enemy. Please just hear me out. És nem tudom, hogy felpróbáljak-e mászni oda, ahol ő... Várjunk csak. Enough with these games. Nem kell.
Az anyádat. Mi a szar? De mi? Gyerekek, mi van? Én nyomom az E-t meg a Space-t időben, szerintem. Na, ez most megvolt akkor. Ezt legalább a játék is vette. Mögülem is jön egy. Oké. Ez is megvolt. A fenébe. Viszont most meg kéne, hogy ölessem magamat. Mert a választható feladatok megint nem fog sikerülni, úgyhogy most el fogom rontani direkt. És hagyom, hogy deszinkronizáljon engem. Így. Mert elvileg az előbb is megadta volna. Igen, tehát nem rossz ez így. Mert újra tudom próbálni. Oké. Ez egy. Igen. Meg van még egy. Szegény farkaskomák. És ez is megvan. És most még meg kéne keresni a nőt. Nénit továbbra is. Itt is van egy farkas. Hol a nő? Talán a fán? Valamelyik fának a tetején esetleg? Ez rám fog charge-olni. Na gyere! Jó. Pára nem tudok itt felmászni, az biztos. Esetleg itt a sziklán, de lehet, hogy a szikla már kiesik. Ebből a területből. Hát, nem tudom, hol a nő. Ja, várjunk egy picit. Itt lehet, hogy fel tudok... Ez hülye. Fel akarok menni a fára most. Erre lecsúszik. Mondjuk igen, a hó az tényleg csúszik. Egy csúszós tud lenni. Igen, igen. Ez hülye. Ez még mindig hülye. Elvileg itt fel tudok mászni, nem? Kenvé, mi a lószart csináltál az előbb? Ez nem tudom, mi akar lenni egyébként. Akkor próbáljuk meg. Most az előbb fel tudott itt mászni, most meg nem. Ez jó lenne, a játék kitalálná, hogy mit akar. És megint leugrik a francba. De hát miért ugrik le? Ez hülye. Ez... Akkor is leesik. Ez a barom. De miért ugrik le róla? Hát ez hülye. Ide nem tudok felmászni, vagy ezen nem tudok felmászni. Erről meg leesek. Jó. You try my patience, woman. Jó, hogy tovább fut. Értem. Jó. Akkor csak azért volt itt ez a szikla, volt itt köze ennek a sziklának a dolgokhoz. Aha. De miért? Na jó van. Nem én mentem le. Tehát a karakter egyszerűen leesett. Na, megkerestem a titokzatos nőt. Are you touched in the head? Me?
Haytham, I come in peace. Why are you speaking so slow? Sorry. What do you want? Well, your name, for one. I'm Gadzizio. Pleased to meet you. Gadzzi. Just call me Zio. Dio. Zio. Zio. Dio. Now tell me why it is you're here. Where did you get this? From an old friend. I've only seen such markings in one other place. Where? Well, it is forbidden for me to speak of it. I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, I am not the enemy. Close to here, there is a hill. Meet me there, and we'll see if you speak the truth. Hát igazat beszélek, néni. Hát igazat beszélek. That town hosts soldiers who seek to drive my people from these lands. They're led by a man known as the Bulldog. Aha. Edward Braddock. You know him? He is no friend of mine. Every day, more of my people are lost to men like him. Then I suggest we put a stop to it. Together. What do you propose? That we kill Edward Braddock. But first, we have to find him. Hát akkor keressük meg. Úristen. Ezek akkorákat ugranak. Húha, ez így nem volt olyan jó. Meg kéne, hogy öljem magam valahogy. Így. I don't trust you. I know. Na várjunk, akkor visszamegyek. Visszamegyek, leugrok onnan még egyszer, hogy jó nagyot sebződjek. És akkor úgy jó lesz. Ezt meg akarnám csinálni jóra. És ahhoz ez kell. Nem, a sziklához visszamegyünk. Úgy oda föl, úgy nagyon jó. Na és innen leugrok a fenébe, de nem így. Drága játék. Most bezzeg jól ugrott. Csak az előbb nem. Hát nem igaz, gyerekek. Most vettem észre, hogy közben visszatöltődött az életerőm. Mert rohadt hamar visszamegy. Nézzétek meg, már megint 100%-on vagyok. Ez megint odaugrik be. Jó, leszarom, ennyi. Nem fogok szarakodni tovább. Gyere néni. Nem érdekel. Gyere már gyorsabban akkor. Ja, keressük meg akkor ezt az embert. Wait here. A Mohawkman is likely to raise suspicions, if not muskets. Hát igen. This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself. I hope so. Gyűjts információt. Hát akkor gyűjtsünk információt. Stampede quartered there. The endless crashing of the waves.
Ennél jobban rá se tudok hajolni a bárpultra. The Bulldog's putting together another expedition. That's what they're calling them now. Expeditions. Aye, smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused. Na, ez így sikeres volt, ez a hallgatózás. Ide kéne be menni közéjük, így nem? Wonder what Braddock intends to do about it. He's already left for the advanced camp. I'll wager our little holiday here is just about ended. We'll be marching south before week's end. Igen. És most ki kell menni. Remek. Oi! Where are you going, Cully? Me? No, the other cock Robin. Mi az a ripők? I was leaving. Oh? And now? Well, now... I'm going to feed you your teeth. Az igen. And you were worried I was going to be the problem? Anyád. És most megint bunyózhatunk egyet. De hogy sorozom őket, figyeld. Szegényeknek esélyük nincs. Ez aztán a bunyó gyerekek. Ez a tipik. Asztaltörős bunyó. Ilyen Bud Spencer bunyó. Nagyon jó. You're hurt. Oh, it's nothing. Here. Azt hittem fejbevág az idéval. I should stop the bleeding. Azt hittem fejbevág engem az üveggel. Wasn't necessary. But thank you. We should move on. Meet me at Braddock's camp when you're ready. Megint jött egy új e-mail, de én az Animust tudja, hogy nem fogom megnézni addig, amíg... Szóval az e-mailt biztos, hogy nem fogom addig megnézni, amíg rá nem kényszerít a játék, hogy menjek ki az izéból, a való életbe, a való világba, ugye. Azt tudja, hogy nem. Megyünk tovább. Lóra pattanunk. Remek. Lóval nem lehet itt leugrani, ne mondjad már. De szar ló vagy te. Ennyi. Meg kerítést se lehet átugrani vele. Hát ez elég gagyi. Már elnézést. Na jó. Most már vágtatunk. Kis nyuszik vannak itt, üregi nyulak. Vagy akármilyen nyulak.
A ló szívóssága. Vágta, kimeríti a lovat. Ez mondjuk érthető. Most már levágom itt ezt a területet, mert körbe menni, meg mit tudom én, hát tudod ki fog. Megjöttem. Itt vagyok, néni. Besötétedett. Use the snowstorm to mask your approach. Having second thoughts? Hardly. But I'll have to approach this carefully. Go on then. I'll keep watch from here. Ez a Kenway amúgy, ez ilyen átvezetőkben állandóan csak izé. I can hide in that cart. Állandóan csak összefont, maga mögött összefont kézzel tud mutatkozni. Nagyon délceg ember. Ez az. Remek. Elvileg így bejutunk. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. Szabotáld az ágyúkat. Oké. Oké. Egész jól néz ki a hóesés, amúgy. Most már valamit csinálni kéne. Ja, hogy... Aha. Hogy az a feladat, hogy nem szabadna megölnöm őrt. Aha, tehát akkor ennyire nem szabad, hogy felfedezzenek, értem. Jó. Okay. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. Ja, hogy itt ez a növényzet, ebbe én el tudok rejtőzni talán? Aha. Oké. Még egyszer nekifutunk. Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them. És azt nem tudom, hogyha én berántom ide a fedezékembe ezt az jó embert, akkor ő meg fog halni, vagy nem. Testfelemelése E. El akarom tüntetni a holttestet. Most meg ezek vettek észre. Nagyon jó. Örülök neki. Those cannons are like to cause trouble.
Perhaps I could sabotage them. Okay. No truce. Damn it! Why, George? What reason did he give? He said a diplomatic solution was Itt no őket ki solution tudom at all. szépen That allowing hallgatni. the French to retreat would only delay an inevitable conflict, one in which they'd now have the upper hand. There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise? It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news. Oké, eddig rendben. Where is the general now? Rallying the troops. And then it's on to Fort Duquesne, I assume? Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them. At least this will be ended soon. I tried, John. I know, my friend. I know. That map will surely be of use. I need to find it. Oké. A kihallgatás sikerült. Ez jó hír. Ez a barom meg nem vett észre. Illetve van nekünk ilyen mellékes feladatunk is. Szabotálni kell az ágyúkat. Így van. Jó. Az a baj, hogy ő most ide le fog jönni. Nem baj. Ez így még rendben van. Ez így még teljesen oké. És el kéne lopnunk onnan valamit, úgy látom. Szuper. Remek. Ez megvan. Igen, és a két ágyút szabotálni kellene. Viszont az ágyú, a másik ágyú, az meg a pálya másik felén van, úgyhogy ez annyira nem jó. Mindegy, azért megpróbálkozunk vele, szerintem. Oké. Ó, a francba. Aha. Jó, kérdés, hogy hol mentett. Ez nem jött össze. Ebb van. Remélem, hogy nem a legelejéről kell kezdeni. Those cannons are like to cause trouble. Ha? Perhaps I could Jó, sabotage. jó. Oké. Nem rossz. Lehetne rosszabb. Rejtőzünk,
És majd mindjárt, hogyha nem odafigyel ez az emberke, akkor odaszaladunk. Jó. Majd ide. Teljesen oké. Én nem tudok leugrani, mi? Sehogy se. De fel tudok mászni. Ó, az tök jó. Innen nem tudok úgy leugrani valahova, hogy beugrani. Vagy ráugrani, csak az a baj, hogy azzal meg fogom ölni. Ezt az jó embert itt. Na, várjunk. Majd ha háttal lesz, akkor. Még itt van egy létra, de a leugrás gyorsabb. Ó, nagyon jó. Nem tudtam, mi ez itt. Nem tudtam annyira jól kivenni. De most már látom, hogy ez is egy ilyen kazal volt, amiben bele tudok ugrani. Ez is jó. Ugye nem öltem meg. Azt hiszem nem. Jó. Ide rohanunk az ágyúhoz. Nagyon jó, és elvileg így most már ki tudunk majd valahogy jutni az erődből. Azt nem tudom, hogy hogyan, de valahogy biztos. Oké. Milyen kis maszkjuk van a hideg ellen ezeknek az őröknek. Közben itt látom. Ne! Nem vagyok itt. Excuse me. Azt mondja. Milyen kis udvarias. És lehet, hogy jobb lett volna a másik oldalán kijutni, mert itt elég sok az őr, az a helyzet. Itt eléggé sok az őr. Itt 3 is van, most nézem. Szerintem mégiscsak jobb lenne ezen az ajtón kimenni, mert végül is mindegy, hogy merre jut ki az ember. Úgyis vissza tudok jutni a nénihez, szóval itt csak egyetlen egy őr van. Ahogy látom, ez az egy itt. Ezt meg simán szét tudjuk itt szedni. Így. Ott van ilyen növényzet.
Oké. És akkor körbe megyünk itt. Nagyon jó. Szerintem így meg vagyunk. Ezzel a küldivel. És most szabotáltam az ágyukat. Meg minden lószart megcsináltam. What news? Braddock has left to rally his troops. They're marching on Fort Duquesne. It'll be a while yet till they're ready, which gives us time to form a plan. No need. We will ambush them here near the river. Go and gather your allies. I will do the same. I will send word when it is time to strike. Na, meg lett mind a kettő. Szuper. Oké. És most mi a feladat? Aha. Vissza kell jönnöm a városba, ha minden igaz. Vagy nem a városba, hanem a jó ég tudja. Na mindegy. Hol egy paci? Hol van a lovam? Itt magamhoz tudom hívni a lovamat egyébként? Vagy nem? Mert ez így akkor elég szar. Amúgy. És itt a közelben nincs ló? Mert az szintén probléma. Na várjunk. Ugrás, támadás. Szünet. Hát? Nem tudom. Most ne akard azt mondani nekem, hogy én nekem gyalog kelljen visszakutyagolnom ide. Ne csináld ezt velem. Itt van egy gyors utazási pont, az biztos, de... Hát... Akkor pedig oda kell mennem. Mégpedig nagy eséllyel gyalog. Ez kellemetlen. Ez igazán kellemetlen. Közben hallottam valami zajt. Jó napot, őrség! Jó hideg lehet ez a víz, amúgy. Itt nincs ló? Véletlen? Csak úgy egész véletlen? A kutya ugat egy macskát. De jó. Érdekes hangja van a víznek. Ilyen tipikus bugzódó hangja van neki. Itt nincs ló. Nincs ló.
Szörnyű. Minden van, csak ló nincs. Nyuszi, macska, kutya. Még őzike is van. Itt van Bambi. Anyád. Még hátráltat is. Hát ez sajnos így alakult most, hogy nincs lovunk. És amennyire én tudom, vagy én láttam, hívni se nagyon tudok lovat. Úgyhogy most kénytelen vagyok kutyagolni. Na most már azért közeledünk, úgyhogy... És itt már lesz ló is. Remélem. Macskák is üzekednek itt. Tyúk, macska, kutya, őzike. Minden szar van itt. 5 hónappal később azt a betyárját. Nem semmi. Hű, de szépen énekel a társunk. Gyönyörű volt. Hard at work, I see. How did you... It is time. We've set up camp to the north. Meet me there. Gentlemen. Let us away. Gentlemen. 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 Minél gyorsabban, hogy kell kimondani. Gentlemen. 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 És C betűvel. Oh. First it was too cold. Now it's too goddamn hot. Kizöldült minden. Egész ütősen. Jobban néz ki. Jól néz ki a játék. Egész jól néz ki. You mean the bulldog? Please, we'll be in that one's beef soon enough and on to the next. Where's your boy Lee gone off to? Returned to finish out his service under Braddock. I imagine the bulldog's none too pleased after the stunt we pulled. Pleased to spin a tale of my incompetence and beg forgiveness. He has a way with words, especially when it comes to flattery. I expect he'll be welcomed back with open arms. Which would give us a man inside. Precisely. Unless you've underestimated our enemy. If I have, Charles will sense it first and make his escape. He's more clever than you think. Na nézzük. Itt vannak az indián bácsik. I see you've been busy. All these men are from many different tribes, united in their desire to see Braddock sent away. The Abenaki, the Lenape, the Shawnee. And you? Who do you stand for? Myself. What would you have me do? Will you help the others to prepare? Follow. Follow. They come. Everything all right, sir? Just savoring the moment. No doubt, many wonder why it is we've pushed so far west. These are wild lands, as yet untamed and unsettled. But it shall not always be so. In time, our holdings will no longer suffice.
and that day is closer than you think. We must ensure our people have ample room to grow and further prosper, which means we need more land. The French understand this and endeavor to prevent such growth. They skirt around our territory, erecting forts and forging alliances, awaiting the day they might strangle us with the noose they've built. This must not come to pass. We must sever the cord and send them back. This is why we ride, to offer them one last chance. The French will leave, or they will die. Now's the time to strike. Wait. To scatter the expedition is not enough. We must ensure that Braddock falls, else he's sure to try again. I'll disguise myself as one of his own and make my way to his side. Your ambush will provide the perfect cover for me to deliver the killing blow. Nem semmi képességei vannak ennek az embernek. Nyílt összetűzés nélkül. There, in front of us. Vissza. Ez így nem jó. Na várjunk csak. Mert igazából nekem csak ezt az egy embert kéne megölni. És ő meg pont besétál ide tulajdonképpen, szóval... Igazából csak meg kéne várni, amíg újra ide jön. Na, közeledik. Ennél közelebb meg nem jön mi. Hát akkor esetleg legközelebb, ha ide jön, akkor rárontok. Ezt tudom elképzelni. És szerintem innen fogok rárontani. Csak az a baj, hogy lehet, hogy észre fognak venni előbb. De hát akkor észrevesznek. Ennyi. Kill them! Nyílt összecsapás nélkül. Nem akarom annyira támadni őket, hanem inkább akkor küzdjenek meg ők, és nyírják ki őket. Ígyni. Hogy hát, ha úgy meg lesz az a plusz cucc. Jó, ez meg volt. Oké. Hát... Jól van akkor. Ennyi. Lovagolj Braddockhoz. Na de merről, vagy hogyan? Csökken a távolság. Ez így jó. Ez így jó. Talán. Oké.
Edward. Not so fun on the other end of the barrel, is it? Look out! Sir. Where are you off to, Edward? Most annyira nem világos ez egyébként, illetve... Aha. Így gondolta ő ezt, oké. Na hol van még kocsi? Az igen. Nem semmi. Ja, közben... A francba. Kifagyott a lovacskám. Az igen. Ez se lett meg, nem baj. Nem érdekel. I never took you for a coward, Edward. Come on then! Hoppá. Such arrogance. Már megint arrogancia. Már megint ezzel jönnek, mindig ezzel jönnek. Is the end of you. Don't. Hurry before he gets away! I said go! I don't deserve this! Dehogy is nem, nagyon is megérdemled. You're a hypocrite, Hatham! I'm sorry, Edward, but you forced my hand. Elkaplak. Elkaplak. Nem egészen így gondoltam ezt a dolgot, de jó volt így is. Why, Hatham? Your death opens a door. It's nothing personal. Well, maybe it is a little personal. Been a pain in my ass after all. But we are brothers in arms. Anyád. Once, perhaps. No longer. Do you think I've forgotten what you did? All those innocents slaughtered, and for what? It does not engender peace to cut your way to resolution. Wrong. Whether we applied the sword more liberally and more often, the world would be a better place than it is today. In this instance, I concur. Farewell, Edward. Szemét nem csukjuk le. Ennyi, ennyi. Ilyen szép hagyománnyal szakítunk. Now I've upheld my part of the bargain. I expect that you will honor yours. Follow me. Na. Azt hittem kifagyott a játék, de nem. Ejha. Mi a szesz? No. No. You seem disappointed. I thought that I held a key that would open something here. This room is all there is. I expected more.
What do they mean? It tells the story of Yodzizu, who came into their world and shaped it for what life might come. She had a hard journey, fraught with great loss and peril. But she believed in her children and what they might achieve. And though she is long gone from the physical world, her eyes still watch over us. Her ears still hear our words. Her hands still guide us. And her love still gives us strength. Szörnyűek egyébként az arcok ebbe a játékban. Meg a mimikák is. Thank you. I should go. Hoppá. Hoppácska. Ez az, így is van. 2 jó nagy X. Ennyi. Azt kapjuk, amit megérdemlünk. Ha! Ide visszavágott a városba. Na jó. Szerintem mára ennyi lesz ez a stream. Hogy lehet ebből kilépni? Igen. Na. Mindent összeszinkronizált. Nekem még a Ubisoft Connect, vagy mi a lószar ennek a neve. Úgyhogy kösz szépen, aki itt volt, és figyelemmel kísérte ezt az Assassin's Creed 3. epizódját, és hát igen, lassú a sztori, nagyon lassú a sztori, ezért is nem fogok vele túl sok időt eltölteni, szerintem tényleg csak a sztorira fogunk koncentrálni, nem fog érdekelni túlzottan semmi plusz dolog, úgyhogy megpróbálunk minél hamarabb átjutni rajta. Aztán utána egy kellemes felüdülés jön úgyis, úgyhogy további szép éjszakát, vagy hát inkább most már nem is további szép estét, hanem éjszakát szeretnék kívánni nektek, meg magamnak is, mert most már jön a szundi, nekem is. Úgyhogy jövő héten, kedden és pénteken nagy eséllyel ugyanígy meg lesznek tartva az élők is, illetve jövő héten sikerült összehoznom, hogy ki tudjon menni 2 fejezet a hangos könyvből is újra. Ugye az előző 2 héten, illetve ezen a héten és az előző héten csak egy fejezet tudott kimenni, de jövő hétre össze tudtam hozni, hogy 2 ki tudjon menni, úgyhogy akkor ott is várlak benneteket szeretettel, tisztelettel, becsülettel. Na jó van, szevasztok! Szép hétvégét nektek!